Üdvözlök mindenkit, Mikola Tamás vagyok. Ebben a demóban egy teljesen új webes projektet fogok létrehozni, és egy létező adatbázist fogok megjeleníteni a RecroGrid Framework használatával. Most ebben a demóban már a 2017-es Visual Studio-t használom, és itt fogok létrehozni egy új projektet. Ez egy ASP.NET alkalmazás lesz. MVC projekt, és majd felhasználókat is szeretnék kezelni később, úgyhogy ezt is bekapcsolom. Elkészült a projekt, és mielőtt elkezdeném telepíteni a RecroGrid Framework-öt, beállítom az adatbázis kapcsolatot. Ezt az adatbázist már korábban letöltöttem az internetről. Ez egy SQL szerver adatbázis példaadatokkal, az AdventureWorks 2014. És ez most itt egy lokális SQL Express 2016-on fut. Jó, és ezt ugye azért állítom be, hogy már a telepítés során egyből ezt figyelembe tudja venni a rendszer. Jó, és akkor kinyitom a RecroGrid Frameworknek a honlapját. Ez a recrogrid.com címen érhető el, és itt az útmutató telepítés szekciót. A RecroGrid Framework telepítéséhez NuGet package is készült, amit két módszerrel lehet telepíteni, vagy parancsorosan, ahhoz itt látszik a parancs, és ezt a Visual Studio-ban a Package Manager konzolon lehet futtatni, itt, illetve vizuálisan is lehet a Manager konzolon, Package Manager konzolon, ahol, hogyha bejelölöm, hogy az előzetes verziókat is hozza, és itt rákeresek a RecroGridre, akkor ezt innét így lehet telepíteni. Jó, ezeket elfogadom. Jó, és akkor itt megjelenik egyből a RecroGridnek az útmutatója. És itt a konzolon lehet látni, hogy sikerült a telepítés. És akkor most elindítom az alkalmazást. Jó, és a következő lépés, hogy inicializálni kell az adatbázist. Ezt a RecroGrid admin útvonalon lehet elvégezni. Jó, és akkor ha visszamegyek az admin felületre, akkor most már ez itt megjelenik. Kinyitom az SQL Server Management Studio-t, és itt látható, hogy meg is jelentek a RecroGrid Framework használatához szükséges táblák. Most a következő lépés, hogy a Visual Studio-ban
Logikai modellben frissíteni kell az adatbázisból. Ezt itt ezen a felületen lehet elvégezni, és hozzáadom az összes táblát. Jó, és akkor itt látszik, itt megjelent az összes tábla. Így néz ki ez a teljes adatbázis. És akkor most elindítom újra az alkalmazást. Jó, és hogyha most frissítem az admin felületet, akkor most már itt megjelennek a táblák, ugye az eredeti adatbázisból az összes tábla itt megjelenik, amiket közvetlenül itt ki is lehet nyitni. Minden tábla szűrhető, rendezhető, és egy külön formnézetbe szerkeszthető. És akkor itt tulajdonképpen a teljes adatbázis ezzel a felülettel, ezzel az admin felülettel már megjeleníthető. És akkor most nézzük meg, hogy hogyan lehet ettől az admin felülettől függetlenül megjeleníteni egy ilyen rekrogridet. Erre itt a dokumentációban van egy példa, ez az első rekrogrid elhelyezése az oldalon. És erre több lehetőség is van. A javasolt megoldás, hogy mindig egy saját egyedi osztályt létre kell hozni a minden egyes entitásból, és ezt megjeleníteni, úgyhogy most én ezt fogom itt bemutatni. Ehhez először létrehozok egy új könyvtárat itt az alkalmazásban, és ennek az lesz a neve, hogy AdventureWorks, és ide fogok létrehozni egy új osztályt, és ez lesz a Product. És ide innét a példából bemásolom ezt a kódot. Itt hiányzik egy namespace, hivatkozás. És akkor mit csinál ez a kód? Létrehozok egy új osztályt, aminek az lesz a neve, hogy RG Product, ami a rekrogrid alaposztályból származik. Ez egy generikus osztály, és ennek át kell adni az adatbázis elérést, illetve a logikai modellt, ez a rekrogrid context, ugye ez, és ezen belül pedig a product entitást, ezt a T4 template alapján generálja a rendszer automatikusan, ugye itt az összes táblához ezek a osztályok létrejönnek. Így néz ki. Jó, és akkor ezen kívül kell egy alapértelmezett konstruktor, ami így néz ki. Jó, és akkor ezen kívül kell egy controller is, aminek szintén az lesz a neve, hogy AdventureWorks. És ide szintén innét a példából bemásolom ezt a kódot. Itt tulajdonképpen csak annyit csinálok, hogy átadom a view-nak ezt az új osztályt, amit létrehoztunk. Ennyi. Ehhez kell egy view is. Ahová szintén innét a dokumentációból bemásolom a példát. Jó, mi látható itt? Ugye paraméterbe a közvetlenül egy rekrogridet kapunk meg, ez a modell.
A head szekcióba bekerül a Recrogrid Frameworknek az alapstílus referenciája, illetve az aktuális Recrogridünknek a stílus referenciája. A konténerbe a Recrogridnek a template-je, illetve a script szekcióba a kliens oldali osztályok, illetve létrehozáshoz szükséges scriptnek a létrehozása. És ezen kívül szükséges még egy menüpont, ezt ide fogom felvenni, aminek az lesz a neve, hogy Products. És ez a Product, a controller pedig a AdventureWorks. Jó, és akkor elindítom az alkalmazást. És akkor megjelent itt a menüpont, rákattintok, és akkor feljön ide a Products Recrogrid. Az eddigiek alapján látható, hogy milyen egyszerűen el lehet kezdeni a fejlesztést a Recrogrid Framework segítségével, és remélem sikerült felkelteni az érdeklődést. Köszönöm a figyelmet! Jó munkát!